Sziasztok! A mai videó gyors bevezető a Puskatávcsövek világába, hogy tud, mire érdemes figyelni, amikor magadnak választás egyed. Először tisztázd, milyen lövéséhez lesz szükséged a távcsőre. A rövid távú hajtóvadásáthoz való távcső más lesz, mint a hosszú távú céllövéséhez való. A hajtóvadás távcsövek gyakran kis nagyítással és szeles látómezővel rendelkeznek a gyors célrafogáshoz. Ehhez a vadászati módhoz leggyakrabban változtatható nagyítású távcsövekkel találkozol, bár a fix nagyításúaknak is megvan a helyük. A fix nagyítású távcsövek általában könnyebbek és megfizethetőbbek, míg a zoomos távcsövek nagyobb, sokoldalúságot kínálnak, de hajlamosak nagyobbak és drágábbak lenni. A vadászaton túl mind a fix, mind a változtatható nagyítású távcsövek jól használhatók rövid távú céllövésethez is. A hosszú távú céllövésethez vági-hegyi vadászathoz nagyobb nagyítást használnak, körülbelül 10-szer vági több. Ez el is vezet a következő ponthoz. A nagyítást a távcső nevében az első számok jelölik. Például a 3-9-szer, négyben 3-tól 9-szeresig változtatható nagyítást jelent. Más szóval 3-szoros és 9-szeres közötti nagyítást. A nagyobb nagyítás sükíti a látómezőt, ami távolságra kiváló, de nem ideális gyors lövésekhez mozgó célokra. A második szám az átmérőt jelzi az első lense milliméterben, tehát a 3-9-szer négyben esetében a lense négyben milliméteres. A nagyobb objektív fényesebb képet adhat azonos nagyítás mellett, de az érzékelt fényesség függ a kilépő pupillától, és az üveg és a bevonatok minőségétől is. Ökölzabáliként a körülbelül 24 mm-es objektívek kompakt, könnyű összeállításokhoz valók. A körülbelül 40-42 mm-esek általános használatra jog. Az 50-56 mm-es objektívek pedig kiválóak gyenge fényviszonyokhoz. De ne feled, hogy a nagyobb lenszek nagyobb tömeget jelentenek és magasabb gyűrűt igényelnek. Gyakran az áruk is magasabb. A szálkereszt az a szerző minta, amit a távcsőben keresztül látsz. Sokféle típus létezik. Találkozhatsz egészszerű, finom szálkereszttel és duplex stílussal, vékony középrésszel és vastagabb külső sárakkal. Ott van a germán szám négy, 3 vastag szárat használ finom középvonallal, míg a régebbi germán szám egy, 3 vastag szárból áll, amelyek nem keresztezik egymást, a középső sár egész cuccban végződik célzásra. Haladóbb használatra a mildott vági, milhás szálkeresztek pontokat vági jelöléseket adnak a távolság és célkompenzációhoz. A BDC, azaz a lövedék és a szének kompenzációja függőleges, tartásjelöléseket ad különböző távolságokra, gyakran egy adott lószerhez vági kezdőszövetséghez hangolva. Néhány gyártó megvilágítást is ad a távcsövehez, így sötétben is látható a szálkereszt. Gyakran hallani az első fókuszszíkról és a második fókuszszíkról a zoomos távcsöveknél. FFP távcsőben a szálkereszt a zoommal együtt méreteződik, így a méretek és a tartások minden nagyításon érvényesek maradnak. Ugyanakkor kis nagyításon nagyon vékonynak tűnhet, nagy nagyításon pedig elég vastagnak. SFP távcsőben a szálkereszt mérete változatlan marad, ami könnyen látható, de a jelölések csak egy meghatározott nagyításon pontosak, általában a legnagyobbabban. Hátszák a gyártó másként nem jelöli. Ha már itt tartunk, feliratkozhatsz, sokat segít a csatornának. Köszönöm! A megfelelő felszerelés létfontosságú, a pontosság és a kényelem szempontjából is. Többféle szerelékrendszer létezik. Az első a fecske-farkú színhez való gyűrűk, Európában általában 11 mm, az USA-ban 3-8 hüvelik. Ez a két szabvány nem mindig kompatibilis egymással. A második rendszer a Picatinny-vági Weaver gyűrűk, amelyek színre szorítva rögzülnek. Találkozhatsz proprietáris rendszerekkel is, mint például a blaser csatlakozás, vági szín rögzítések, mint az Ace, vági a Swarovski szín, amelyeket egész prémium európai távcsöveken használnak. A távcsőgyűrű kiválasztásakor 3 dolgot kell tudnod. A szerelek csatlakozási felületet, a tubus átmérőjét, jellemzően egy hüvelik, 30 mm, és néha 34 mm, valamint az objektív három külső átmérőjét, mert ez határozza meg a szükséges gyűrűmagasságot, hogy ne ütközön a szobi. A szükséges gyűrűmagasság becslés szének egészszerű módja. Ha vesed az objektív külső átmérőjének a felét,
Hozzáadsz 2-3 mm hezagot, majd levonod azt a magaságot, amit az alap már biztosít. Ezt ne felejtsd elbeállítani, a szemtávolságot. Mielőtt bármit végleg meghúznál, hogy teljes képet kapj, ez elegendő helyet a biztonságos lövéshez. Különösen erősebb visszarugásnál. Hatszak nem szeretnél egi olyan menő kalos sem fedod. Ha a távcsővednek van paralaxis állítása, nullazáskor állítsd a cél távolságára. Ez segít stabilan tartani a becapodási pontot meg akkor is, ha a szemed helizete kicsit elmozdul. Miután a távcső felkerült, ideje nullázni. Az első cél, hogy a találatok papírra kerüljenek. Ha van borosítered, használd időt lószert sporolsz, ha nincs, gyakran vizualizálni tudsz, szojranyozni, zardugatjus puskán az eltávolításával, a célt szövön átközepre hozva, majd a szálkeresztet ugyanára, a pontra állítva. Az első lövéseket rövid távon le. 25 méter jól működik. Ezután loj 3-5 lövéses sorázképeket, ez a magaság, ez oldalkorrekciós tornyokkal véd a sorázképet a középpontba. Amikor már közel vági, menj hátrébb, ez finomítsd a nullát a számodra megfelelő távolságon. Sok lövön el a 100 méter meg szokott, de válasd azt, ami neked megfelel. A nullázás lehetőleg szelcendes időben végezd, mert meg a gyenge szél is elviheti a lövéseket. Meg sok mindent lehetne érinteni, de remélem, ez a rövid áttekintés világos képet ad arról, mire figyelj, amikor puskatávcsövet választasz. Köszönöm, hogy megnézted. Ne felejtsd el feliratkozni, ezt találkozunk legközelebb.